és inspiráljuk a könnyedséget a betegség világába. Szeretném, hogyha akik fordítotok, mert a ti nyelveteken lehet, hogy nincsenek értelme, hogy könnyedség és betegség, mert németre fordítva se úgy jön ki a szó, mint angolul, hogy könnyedség és betegség, mert angolul van az is és disease. És csak nézd meg ezt a szavat, ahogy te meg voltál hívva erre a beszélgetésre, ahol arra hívunk, hogy tényleg vezessük a világot, és inspiráljuk a világot a könnyedségre. Volt már ebben valaha részed? Eddig többnyire a nehézség, a problémák, és nagyon sok energiát kell az embereknek abba fektetni, és arra használni, hogy ugye a problémákba, a pénz problémákba, és nagyon sokféleképpen a problémák minden területére, és csak nézd meg, hogy nőttél fel, és mi van körülötted, és csak nézzetek szét, hogy ez a világ mennyire szereti az őrültséget, a nehézségeket, és ezeket a beteg energiákat, betegséget. És újra számodra mi ez a könnyedség. És ez csak egy elismerés, és például, ha most leírod ebbe a pillanatban, amikor beszélünk erről, tényleg valóban ez nem csak egy beszélgetés, ahol a hölgyek beszélgetnek a macskák mögött. Mi az a beszélgetés, amit valójában befogadhatsz most, hogyha megengeded, hogy befogad a táplálását, a törődését, akár most, és újra, mennyi könnyedséget tudnál befogadni magadon keresztül, ha önmagad lennél. Fogom használni az Access tisztító mondatát, szóval minden, ami nem engedi, hogy visszaköveteld most az összes könnyedséget jobban, mint bármikor valaha, az helyes, helytelen, jó, rossz, pot, mind a 9 rövidek, fiúk, olvadok és túlon túl. Ez az Access Consciousness tisztító mondata. Hú. És megtalálhatsz egy teljes leírást erről a tisztító mondatról a www.tisztítómondat.com weboldalon. Remélem, nem kell elmagyaráznom az egészet, de megtaláljátok a kommentekbe is. Remélem, hogy tudjátok elismerni, hogy ami igaz számotokra, az könnyed. És újra, mi van akkor, ha most még inkább beengeded önmagadnak ezt, hogy mi számodra a könnyedség? Mi van akkor, hogy ha eddig az egész életedet nem ezzel töltötted? És talán az egész világ nem ezzel tölti, és ha körülnézel magad körül, és megnézed az embereket, magad körül és az egész világot, néha érezhessük ezt, hogy milyen világ, mi ez a föld, mert nagyon sok örültség van, és érdekesség van itt meg ott, de hogyha egy más bolygóról jöttél volna, és itt landolnál, akkor beveszed ezt a sok őrültséget, magadévá teszed, ami itt van. Ezt a sok beszélgetést a nehézségekről, a fókuszokat a problémájukra, és főként ugye pénzzel kapcsolatosan is, hogy meg akarnak oldani problémákat, ahol ebben a folyamatban, a megoldási folyamatban még több problémát adnak hozzá, hogy meg tudják oldani a problémát. Szóval
mindbe szeretnéd venni ezt az egészet, ami itt van. Mi van akkor, ha nincsen... Ó, egy kicsit megszakadt, ez érdekes. Ó, kérjük az algoritmusokat. Remélem, most működik. Egy picit a kapcsolat megszakadt. De megoszthatjátok a kommentekbe, hogyha működik. Igen, működik. Szóval nézzétek meg, nagyon nagyszerű elismerni ezt, főleg, hogyha bele akarsz érzékelni a pragmatikusságba, a mi pragmatikus világunkba, amikor több könnyedséged van és tisztánlátásod arra, hogy mi igaz számodra, akkor semmi sem állíthat meg. És ez az egyik dolog, amire meg szeretném hívni a világot a pragmatikus pszichológiával, amiről írtam pár könyvet, és csináltam világszintű tanfolyamokat, és ezek annyira egyszerűek, ezek az eszközök, és tényleg szégyentelenül könnyek és könnyedek. Észreveszitek-e, hogy az emberek mennyire szeretik a komplikációkat, hogy miért történik ez velem, és hogy mi az okozója, és keresik a logikát és az őrültségeket ott, ahol nincs logika, és annyira komplikáltak a dolgok. És hányszor érzitek úgy ti is, hogy gőzöm sincs, hogy itt mi folyik magam körül, nem tudom, hogy hol landoltam, de nincs számomra értelme ennek az egésznek. És csak meg szeretnék hívni téged arra, hogy mi van, ha mostantól tényleg nincs értelme számodra ennek az egésznek, mert ennek az őrültségnek tényleg nincs értelme, nincs megoldás erre az őrültségre, erre a sok furcsaságokra. Mi van, hogyha csak elismered, hogy ez a hülyesség, őrültség, nincsen logikai magyarázata, ez csak az, ami, és mi van, nem próbáljátok megérteni. És mit csinálhatsz vele? El tudod ismerni, hogy mi az. És mi van akkor, ha minden, amit elismersz, annak, ami többé nem dominálhat téged, és csak elismerni annak, ami. És amikor látod, hogy mi működik számodra, és mi megy rajtad kívül a világban, és el tudod ismerni annak, ami, akkor ezek az eszközök ezt megkönnyítik, ezek a pragmatikus eszközök, hogy rágyere arra, hogy mi igaz számodra. Nagyon sok embernek vannak történetei, hogy milyen volt a gyerekkoruk, hogyan nőttek fel a szüleikkel, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sok nézőpontjaik vannak rólad is, és vannak perspektíváik rólatok, és kivetítéseik rád, hogy például lehet, hogy a családotokban valaki azt gondolja, hogy lehet ő lusta, vagy ő hangos, vagy bárhogyan, ahogy ők hívtak téged, és amit kivetítettek rá, és mit csináltál vele? Bevetted, elutasítottad, vagy játszottál vele, hogy mit csináltál ezekkel a kivetítésekkel, amit rád vetítettek a környezeted, akár a szüleid, ahogy ők leírtak rólad, és mit csinálsz ezekkel, amiket most is kivetítenek rád, és lehet, hogy nem mondják ki szavakkal, de érzékelheted, lehet egy érzete azt, ahogy ők leírnak téged, ők ahogy látnak téged. És akkor nézd meg, hogy mit csináltam ezekkel a szerepekkel, amiket rám vetítettek. Egyetértettem, ellenálltam, vagy bevettem, vagy játszottam vele,
akár a családomtól, vagy bárkival, vagy azt mondtad, hogy nem, ez nem én vagyok, és elkezdted bizonyítani az ellenkezőjét. És hogyha elkezdted bizonyítani az ellenkezőjét, az ugyanazt teremti, csak a másik polaritásból, pólusból, és ez még mindig nem szabadít fel. Szóval mindenhol, ahol ezt a kettőt játszottad, az helyes, helytelen, jó, rossz, potkok, mind a 9, rövidek, fiúk, póvadok és túlon túl. És egyik sem helyes, vagy helytelen, és jó, vagy rossz, csak nézd meg, hogy mi ez, ahogy te kezelted ezeket a szerepeket. Mert hogyha tisztán látod, akkor az könnyítheti ki. Mi volt a nézőpontjuk rólam ezeknek az embereknek, és hogyha láthatod azt, hogy mi az ők struktúrájuk, amiben élnek, és lehet, hogy az ők struktúrájukból ez számukra igaz. És ha látod, hogy nekik milyen életük van, milyen struktúrát, és meg tudod nézni, hogy ez neked működik-e, tudsz-e velük élni, mit tudsz velük teremteni, vagy hol tudsz ezzel játszani? Akkor például megnézed, hogy így működik a világ, itt van az őrültség és az a komplikáció, amit ők valóssá tesznek, és itt vagyok én. És itt van valahol, ami nekem igaz, és itt a különbség, amikor meg tudod nézni, hogy mi az igaz neked, és mi az, ami ott van mellette. És amikor ez a pillanat megvan, akkor ez így felvillanyoz téged, és így kipukkad ez az egész, mert amikor tudod, hogy mi az igaz neked, akkor mindenhol, ahol a te kreativitásod eddig, vagy most még a világ ellen használtad, ahelyett, hogy a saját szabadságodért, az helyes, helytelen, jó, rossz, potpok, mind a 9 rövidek, fiúk, póvadok és túlon túl. Szóval minden, amit tanultam, azért, mert én pszichológusnak tanultam jó pár évvel ezelőtt, és ugyancsak megpróbáltam kinevelni magam ebből a pszichológusságból, mert nagyon sok nevelést és ugye edukációt tanultam, és utána meg és nagyon sokat kellett ebből kinevelnem magam, hogy mi ez a sok edukáció, amiben belenevelnek, és mi az, ami nekem igaz. És nagyon sokféleképpen voltunk edukálva, akár doktor vagy, akár tanár vagy, akár fizioterapeuta, és ott nagyon sok, ezekben a szakmákban annyi nézőpont van, és annyi struktúra, de mindenhol, és lehet, hogy ezek közül pár igaz számodra, és pár nem, de hogyha friss szemekkel ránézel, és megnézed, hogy mi igaz neked, és mi nem, akkor én is meg kellett nézem, hogy mit kell, mi az, ami igaz nekem, mit használjak. Én láttam magam, hogy kellene én megjelenjek, úgy, mint egy terapeuta, ami valójában én nem vagyok. Valójában abban a pillanatban, ha úgy jelenek meg, akkor én nem vagyok jelen azzal a személlyel, akivel szeretnék jelen lenni, és ez nem az a friss jelenlét. És a pszichiátrián, amikor dolgoztam emberekkel, bizonyos diagnózisokkal, az egyik dolog, amit megnéztem pontosan, hogy mi az, amit a személy leír előttem, vagy mi az a kérdés, amivel ő jön. És hogy tényleg ránézek arra, hogy mi az a személy, amit valóban meg akar változtatni, mi az, amit nem szeretne megváltoztatni, és tényleg mit szeretne. És nézzétek meg, például facilitálni a változást számotokra is ez nagyon nagy hozzájárulás lehet, mert ugye a facilitálás megkönnyíti, ez egy fantasztikus szó is, ez egy latin szóból ered, ami azt jelenti, hogy a facil, az azt jelenti latinul, hogy íz, hogy könnyed, hogy könnyű, és hogy
könnyebbé tegyük, megkönnyítsük az emberek dolgát, és ez tőlem függött, hogy én megteszem ezt a változást, hogy felvállalom ezt a felelősséget ezekért a változásokért, amire ott szükség van, és mi van akkor, hogy ez teljesen más, mert a változás az nem az én felelősségem, hanem pont az övé, aki jön hozzák, és ez teljesen megváltoztassa az egész paradigmát a terapeutákkal kapcsolatosan, a facilitátorokkal kapcsolatosan, mert valójában a személytől függ, hogy mennyit akar változni. És ha megnézzük ezt a témát, hogy például inspirálni a világot a könnyedségre, a betegség világából, vagy beteg világból, és nézzetek meg, hogy mennyire sok energia kell, hogy eleve beteg legyen ez az egész, hogy ne legyen könnyed. És amikor keresztül mész ezeken a folyamatokon, akkor rájössz, hogy te magad is több könnyedséget és több világot teremtesz. Szóval mennyi könnyedség igaz számodra, mennyit tudsz elismerni, mi az a könnyedség, lehetőség és lehetőségek, amit te el tudsz ismerni, és amivel ott jelen tudsz lenni, és amire meg tudod hívni. Lehet, hogy azt érzed, hogy valami nagyot kellene csináljál, de csak nézd meg, hogy ezt mind megteheted, hogy ezeket is megcsinálod, amit így elvárnak, de csak akkor, ha ez könnyed és örömteli számodra, mert ha nem örömtelen számodra, a tested számára, akkor miért kéne csinálnod? És csak most, ha mostantól kezdve megnézed, hogy mennyivel kedvesebb és generatívabb az a választás önmagadnak, a testednek, a pénzeddel kapcsolatosan is, az életeddel kapcsolatosan is, hogy például azt mondod, hogy én nem tudom, hogy kell keresztül vinni például ezt az egészet a más emberek valóságán, és mi van akkor, hogyha nem akarással próbálod, igen, ez már egy alap könnyedség, ha nem akarod. Volt pár ember, akik coachingoltak bizonyos technológiákkal valakiket, és volt valamilyen kifejezés, hogy hogy mi a fő félelem, vagy mi az, ami mozgatja az embereket, és néhány ember, amikor erre a félelemre ránéztek, hogy mi az ősfélelem, vagy ez a fő félelem, amivel az emberek rendelkeznek, és idehozták ezt a kikövetkeztetést nekem ezzel a címkével, akkor én megnéztem, és azt mondtam, hogy wow. És hogyha megnézed ezt az egészet, hogyha valaki eldöntötte, és ott egy doboz, hogy ez van veled, és rátette a címkét, akkor lehet valami más választásod? Mert igazából az már beszilárdította oda, és azt nem tudod megváltoztatni, ami nem igaz számodra, de nézd meg, hogy hányszor van az, hogy
kategorizálnak benneteket, vagy te is kategorizálod a dolgokat, hogy érzéked magad körül, és akkor érzékeled, hogy minden ilyen le van sűrítve, szerződve, és így behúz téged, és amikor érzékeled ezeket magad körül, akkor biztos lehet benne, hogy ez az, ami nem igaz számodra, és lehet, hogy ez akár csak a családod is, akik azt hiszik, hogy tudják, hogy ki vagy te, akiknek ott van az egész sztori arra, hogy ki vagy te, és minden, amit ez felhozott számotokra, ez helyes, helytelen, jó, rossz, pop, mind a 9 rövidek, fiúk, póvadok és túlon túl. És amit én kérdeznék ilyenkor az emberektől, hogy honnan tudod te, hogy mi a fő félelmed? És nagyon, nagyon sokan azt be tudják azt ilyenkor ismerni, mint ami nekem is feljött, hogy én mindig többet akartam, és mindig akartam fejlődni és terjeszkedni, és tényleg létezik valami fő félelem, vagy talán mi van akkor, ha ez egy képesség, hogy mindig arra törekedsz, hogy nagyszerűbbet teremtsél. Szóval, amikor ezt például ezzel a személlyel így kikulcsoltuk, hogy valójában rájött, hogy tényleg az az igaz a számára, hogy ő mindig próbál nagyszerűbbet választani, és terjeszkedni, és kíván többet, és aznak az öröme, hogy felfedezheti, hogy mi lehetséges számára, ez teljesen kikulcsolta annak a fő félelemnek a címkéjét, hogy valójában, amit rányomtak, hogy ő mindig fél. És ez az, ahol az embereket túl tudjuk vinni a címkéken, és ahogy ki tudjuk könnyíteni a valóságukat ezekkel a pragmatikus eszközökkel, a pragmatikus pszichológiával, és ezeken a tanfolyamokon ez, amit meg tudsz tanulni, hogy valójában hogy tudsz facilitálni változást, ugyancsak az anyagiakban, és bármilyen más területen az életedben, bárkivel dolgozol az életedben, és akkor is, ha csak most szeretnéd elkezdeni, és teljesen új az életedben, nem csak a coachoknak és facilitátoroknak, hanem tanároknak, a szülőknek, fodrászoknak, doktoroknak, bárkinek, aki az emberekkel dolgozik, és szeretne több könnyedséget velük. Ezek tényleg olyan eszközök, hogy annyira praktikusak, amivel az emberek ki tudják gyakorolni azt, hogy hogyan tudnak ebből a beteg és nehéz energiájú világból hozni őket. Vagy tényleg azt is választhatod, hogy mész tovább, és még több tanfolyamot választasz, mivel hogy van egy egész programsorozatunk a pragmatikus kezelőknek, és vannak reguláris és ismétlődő hívásaink rendszeresen a programokban, vannak ilyen programok, a weboldalamon megtaláljátok, és tényleg, amikor én pszichológusként dolgoztam, folyamatosan ezt kértem, mert ez működött nekem, és most megteremtettem, és itt van, tudjátok? És hogyha ez valamit is hozzáadott az életetekhez, és az üzletetekhez, akkor gyertek és csatlakozzatok hozzánk Prágában, vagy választhattok egynapos tanfolyamot is, vagy annyi könyv van kint, bármit választasz, de lehet, hogy ez a beszélgetés már valami olyan volt, amit beengedhetsz a valóságodba, hogy inspiráljon téged, hogy
mostantól több tisztánlátásod legyen, hogy mi igaz számodra, és hogy még több kérdés feltegyél. Bárhol, ahol nehéznek érzed magad, vagy, vagy őrültségben érzed magad, kérdőjelezd meg, és folyamatosan, hogy mi igaz számodra, mi igaz számodra, mert csak ez a kérdés fel tud szabadítani még jobban, mint eddig bárhogyan, és bármilyen választást hozol ezután, az mind egy nagyszerűségre vezeti a világot. Szóval köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem, hogy valahol találkozunk élőbe, vagy online, és köszönöm, akik fordítottátok, és gyertek, teremtsünk egy világot, ami működik számunkra. És még egy másik dolog, ami fontos, hogy ez hogy kezdődik, az az, hogy kezd el ismerni a nagyszerűségedet, és azt a nagyszerűséget, ami már vagy. Mert nézd meg, hogy ez a rosszaság, ez hazugság, amit ez a valóság akar bevetetni velünk. Szóval gyertek, teremtsünk! Sziasztok!